Talán nincs olyan járműiparban érintett cég, amelyik ne fordulna meg a napokban a budapesti Hung Expo megrendezett Automotive Hungary és autotechnika szakkiállításon és konferencián, amelyen a magyar autóipar legfontosabb szereplői mutatják be az elmúlt évek eredményeit és a jövőbeli trendeket, az üzlet, a tudomány és a karrier tekintetében. A nagyszabású esemény megnyitóján a külügyi és külgazdasági államtitkár kifejtette, az elmúlt időszakban azért szervezték át az olyan nagy rendszereket, mint például az adózás, a munkajogi szabályozások vagy épp az oktatás, hogy hazánk az európai járműipar termelési központja lehessen. Ma Magyarországon 620 járműipari vagy járműiparral kapcsolatos vállalat működik. Ezek közül jó néhány itt most körülöttünk meg is található. Ez a 620 járműipari vállalat több mint 100 000 ember számára ad munkalehetőséget. Ezek a vállalatok éves szinten 15 milliárd eurónyi termelési értéket állítanak elő. A járműipar részesedése ma a teljes magyar ipari termelésből meghaladja a 18%-ot. A járműipar részesedése a GDP-ből elérte a 10%-ot, és a magyar export 1/4-ét azt a járműiparhoz köthetjük, illetve a járműiparnak köszönhetjük. Az államtitkár a magyar autóipar sikerévének nevezte 2013-at, és többek között emlékeztetett, hogy idén indult el az A3-as limuzin sorozat gyártása az Audi Hungáriánál. So, steigen wir ein bisschen in die Tiefe ein, schauen wir mal, was ist eigentlich in der Motorenfertigung, was machen wir da? Nem sokkal később már a társaság ügyvezetésének elnöke tekintette át az érdeklődők előtt az idén 20 éves vállalat fejlődését, kiemelve a magyar beszállítók szerepét. Majd bejelentette, hogy a napokban készült el a 25 milliómodik motor, és gördült le az 500 ezredik Audi TT a győri gyártósorról. Die modernste Technik, die man auf dem Weltmarkt kaufen kann, installiert haben, um die besten Produkte. Az Audi Hungária stratégiája arra az erős vízióra épül, hogy prémium minőségű termékeket állítsunk elő, és mindezt a lehető leghatékonyabban tegyük. A sikertörténet nem magától értetődő, ez munkatársaink elkötelezettségének, hozzáértésének és lelkesedésének az eredménye. Thomas Faustmann előadásához kapcsolódott Fekete Dávid alpolgármester is, amikor a város tandjánál bemutatta a győri autóipari életpályamodellt. A műszaki életpálya már csak azért is élvez kiemelt prioritást, mert a járműipar a hazai GDP 10%-át állítja elő. A Rába partján az oktatás, a vállalati szektor és az önkormányzat fogott össze a munkaerőpiaci igények megfelelő kielégítésére. Hogyha valaki a járműiparral szeretne foglalkozni Győrben, akkor tulajdonképpen már általános iskolás korában pályaorientáció folyamán szembesülni tud ezekkel a dolgokkal, későbbiekben pedig akár a szakképzésben, akár a felsőoktatásban, majd az átképzésben tud részt venni, és hát valószínűleg nagyon nagy eséllyel tud majd munkahelyet találni, hiszen Győr városában, a járműiparban nagyon komoly szabadkapacitások vannak, és a bővítések folyamán ezek a jövőben is így lesznek. Az autóipari szakmai kiállítás és konferencia szombatig tart.